középkorban a halál sokszor nem a legrosszabb dolog volt, ami egy emberrel történhetett. A csatatéren harc közben elesni igazából valódi megváltásnak számított azokhoz a kínzásokhoz képest, amelyek a foglyokra vagy az elítéltekre vártak. A középkori büntetések célja nem csupán a kivégzés volt. A szenvedést meg kellett hosszabbítani, a fájdalmat nyilvánossá kellett tenni, a rettegést pedig az egész társadalomba bele kellett égetni. A piasztereken összegyűlt tömeg végignézte, ahogy embereket törtek kerékbe, húztak karóba, vagy csontikítottak meg élve. És minél súlyosabbnak számított valaki bűne, annál kegyetlenebb büntetés várt rá. A középkor legsötétebb bugyraiban a kínzás nem kivétel volt, hanem a hatalom egyik legfontosabb eszköze. A magyar történelem egyik legismertebb és legvéresebb hatalmi harca Koppány nevéhez kötődik. A 10. század végén az állam még nem volt egységes keresztény királyság. Az ország éppen egy hatalmas átalakulás közepén állt. A régi törzsi világ lassan eltűnt, miközben egy új, nyugati mintájú keresztény állam kezdett kialakulni. Ebben a zavaros és bizonytalan korszakban emelkedett fel Koppány. A somogyi törzsi vezető a kor egyik legerősebb magyar főura volt, és Géza fejedelem halála után úgy ítélte meg, őt illeti meg a hatalom. Nem véletlenül. A régi magyar szokásjog szerint a nemzetség legidősebb férfi tagja örökölte a vezető szerepet. Koppány ezért saját szemében nem rázadó volt, hanem jogos örökös. Csak hogy Géza fia István egészen más jövőt képzelt el Magyarország számára. István a nyugati keresztény uralkodók mintáját követte. Olyan királyságot akart létrehozni, amely szorosan kapcsolódik Európához és a keresztény világhoz. Az ő elképzelése szerint a hatalmat nem a nemzetség legidősebb tagja, hanem az uralkodó fia örökli. A konfliktus tehát sokkal több volt egyszerű családi viszálynál. A két világ csapott össze. Az egyik oldalon ott állt a régi törzsi rend és a pogány hagyományok világa, a másikon pedig az új keresztény állam. Koppány föllázadt István ellen, sereget gyűjtött, és megpróbálta megszerezni a hatalmat. Istvánt azonban nem csak saját emberei támogatták. Nyugati lovagok is érkeztek segítségére, köztük a bajor származású Vecelin. A jól felszerelt nehéz lovagok komoly előnyt jelentettek a csatában. A döntő ütközetben Koppány vereséget szenvedett. Ami ezután történt, az még a középkor brutalitásához mérten is sokkoló volt. István parancsára Koppány testét felnégyelték. A testrészeket különböző fontos várak kapuira tűzték ki. Esztergomban, Győrben, Veszprémben és Gyulafehérváron, hogy mindenki lássa, mi történik azokkal, akik szembeszállnak az új hatalommal. Ez nem pusztán kivégzés volt, ez politikai üzenet. István világossá akarta tenni, hogy az új keresztény királyság nem tűri az ellentmondást. A felnégyelt test látványa egyszerre szolgált büntetésként, elrettentésként és hatalmi demonstrációként. A középkor embere számára a test meggyalázása különösen súlyos büntetésnek számított. Sokan úgy hitték, hogy a test épsége a túlvilági üdvösséggel is kapcsolatban áll. Koppány felnégyelése ezért nem csak földi, hanem jelképes lelki megsemmisítésnek is számított. Koppány alakja évszázadokon át fennmaradt a magyar emlékezetekben. Egyesek a régi magyar hagyományok utolsó védelmezőjét látják benne. Mások szerint egyszerűen egy nagyhatalmi törzsi vezető volt, aki nem akarta elveszíteni befolyását. Bárhogy is történt, jól mutatja, hogy a magyar államalapítás korán sem volt békés folyamat. Az új magyar királyság vérrel, belső háborúkkal és könyörtelen hatalmi harcokkal született meg. A középkori magyar királyság történetében kevés olyan támadás történt, amely annyira megrázta az országot, mint Zác Felicián merénylete.
1330-ban a visegrádi királyi palotában békésnek induló ebéd zajlott. Az asztalnál ott ült első Károly király, a családja és a királyné is. Ekkor azonban váratlanul előrántotta kardját egy magyar nemes, Zász Felicián. A férfi a királyra rontott. A támadás olyan hirtelen történt, hogy a jelenlévőknek szinte esélyük sem volt reagálni. Zác megsebesítette a király kezét, majd a királynéra támadt. Erzsébet királyné saját testével próbálta védeni gyerekeit, miközben több ujját is levágták a karcsapások. A palotában pánik tört ki. Az őrök végül rátámadtak Zász Feliciánra, és a helyszínen megölték. De az igazi horror csak ezután kezdődött. A mai napig sem tudjuk biztosan, hogy mi motiválta a támadást. Egyesek szerint politikai összeesküvés állhatott a háttérben. Mások úgy vélik, Zác személyes bosszút akart állni. A legenda szerint lánya, Zác Klára sérelmet szenvedett a királyi udvarban, és apja emiatt fordult a király ellen. Hogy ez valóban megtörtént-e, az máig a vita tárgya. Első Károly bosszúja azonban kétségtelenül rendkívül kegyetlen volt. Mivel maga az elkövető meghalt, a harag a családjára is zúdult. Középkorban gyakran alkalmaztak kollektív büntetést. Nem csak a bűnöst, hanem az egész családját és rokonait is felelősségre vonták. A hatalom demonstrálni akarta erejét és félelmet akart kelteni az emberekben. A piasztereken, várfalakon vagy az országútak mellett kiállított holttestek folyamatos emlékeztetőként szolgáltak arra, mi vár azokra, akik megszegik a törvényt, vagy szembeszállnak az uralkodóval. Sok esetben a holttesteket napokig, vagy akár hetekig közszemlére tették. A középkori ember számára különösen súlyos büntetésnek számított az is, ha valakit nem temethetnek el keresztény módon. A megszentelt föld nélküli temetés azt jelentette, hogy az illető nem csak földi, hanem túlvilági büntetést is elszenved. A kivégzések így egyszerre jelentettek testi, lelki és társadalmi megsemmisítést. A hatalom úgy gondolta, hogy a lázadás veszélye csak így pusztítható el teljesen. Zác Felicián rokonainak egy részét kivégezték, másokat száműzték. Vagyonukat elkobozták, nevüket pedig igyekeztek eltörölni. A legsúlyosabb sors azonban lányára, Zác Klárára várt. A fiatal nőt kegyetlenül megcsonkították. Levágták az órát, az ajkait és több ujját is. De a büntetés itt sem ért véget. A megcsonkított lányt végigkurcolták az országon, hogy mindenki lássa, mi történik az ott családjával, akik a király ellen fordulnak. Ez nem csupán büntetés volt, hanem politikai üzenet is egyben. A középkori uralkodók számára a király személye szentnek számított. A király elleni támadást nem egyszerűen bűncselekménynek tekintették, hanem az egész államrend elleni merényletnek. Ezért a megtorlásnak is félelmetesnek kellett lennie. A középkori kivégzések és büntetések célja nem pusztán az igazságszolgáltatás volt. A nyilvános kivégzések tömegeket vonzottak. Az emberek félelemmel, vegyes kíváncsisággal figyelték az ítéletek végrehajtását. Ami ma kegyetlennek és embertelen látványnak tűnik, az a középkorban a rend fenntartásának egyik legfontosabb eszköze volt. Zác Felicián története tökéletesen megmutatja, milyen könyörtelen tudott lenni a középkori hatalom, ha valaki a király ellen mert fordulni. A magyar történelem egyik legismertebb és legbrutálisabb felkelése Dózsa György nevéhez fűződik. Pedig Dózsa eredetileg nem is parasztnak született. Székely kisnemesi családból származott, és fiatal korában elsősorban katonaként vált ismertté. A törökök elleni harcokban bátorságával szerzett hírnevet magának. Korabeli feljegyzések szerint több párviadalban is győzelmet aratott, ezért neve lassan ismertté vált az országban.
1514-ben Magyarország rendkívül nehéz helyzetben volt. Az Oszmán Birodalom egyre nagyobb fenyegetést jelentett, ezért Bakócz Tamás, esztergomi érsek keresztes hadjáratot hirdetett a török ellen. A felhívás sikeres volt, 10 000-ek csatlakoztak. Parasztok, szegények és föld nélküli emberek indultak útnak, sokan abban reménykedve, hogy a hadjárat során kitörhetnek nyomorúságos helyzetükből. A sereg élére Dózsa Györgyöt nevezték ki. A keresztes had célja azonban hamarosan teljesen más irányba fordult. A földesurak ugyanis egyre jobban megrémültek attól, hogy elveszítik jobbágyukat a legfontosabb mezőgazdasági munkák idején. Sok helyen erőszakkal próbálták visszatartani a csatlakozni szándékozókat, vagy akár megalázták és meg is verték őket. A szervezetlenség és a gyülekező csapatok ellátásának hiánya miatt az elégedetlenség folyamatosan nőtt. A feldühödött emberek nemesi birtokokat támadtak meg, várakat foglaltak el, és több helyen kegyetlen bosszút álltak uraikon. A lázadás gyorsan terjedt az Alföldön és a délvidéken is. A keresztes hadjáratból fokozatosan parasztfelkelés lett. A magyar nemesség pánikba esett. Sokan attól tartottak, hogy az egész feudális rendszer összeomlik. Dózsa György tehetséges hadvezérnek bizonyult. A felkelők több győzelmet is arattak, és egy időre úgy tűnt, hogy a lázadás megállíthatatlan. A parasztseregnek azonban komoly hátrányai is voltak. A legtöbb ember rosszul volt felfegyverezve, kevés vagy semmilyen katonai tapasztalattal nem rendelkezett, és nem tudta felvenni a harcot a szervezett nemesi seregekkel. A döntő összecsapás Temesvárnál következett be. Szapolyai János hadai körbezárták és legyőzték Dózsa György seregét. A felkelés összeomlott. De ami ezután történt, az a magyar történelem egyik legdurvább bosszúja lett. Dózsát elfogták, majd példátlan kegyetlenséggel végezték ki. A hagyomány szerint egy izzásig hevített vastrónra ültették, fejére tüzes vaskoronát helyeztek, kezébe pedig forró vasjogart adtak. Ezzel gúnyolták ki a paraszt királyt. A kínzás azonban itt sem ért véget. A legenda szerint társait arra kényszerítették, hogy a haldokló Dózsa húsából egyenek, különben őket is kivégzik. Bár a történet egyes részleteit sokan vitatják, az biztos, hogy a megtorlás rendkívül brutális volt. A nemesség félelmet akart kelteni. A cél az volt, hogy hosszú időre senki nem merjen újra fellázadni a földesurak ellen. És a büntetés valóban hatásosnak bizonyult. A parasztháború leverése után tovább szigorították a jobbágyok helyzetét. A társadalmi különbségek még mélyebbé váltak, miközben Magyarország egyre kevésbé tudott egységesen fellépni a török fenyegetéssel szemben. Sokan úgy vélik, hogy az ország belső megosztottsága is hozzájárult a későbbi tragédiához, köztük a mohácsi vereséghez. Dózsa György alakja azonban nem merült feledésbe. Az évszázadok során a szegények és az elnyomottak jelképévé vált. Egyesek véres lázadónak tartották, mások igazságot kereső népi hősként tekintettek rá. Bár a felkelés elbukott, a neve több mint 500 évvel később is a magyar történelem egyik legismertebb alakja maradt. Ha tetszett ez a videó, lájkoljad, és iratkozz fel a csatornámra hasonló tartalmakért.